A második világháború után Magyarország a szocialista blokk része lett, és 1949-től hivatalosan is egy sztálinista mintákat követő egypárti diktatúraként működött. A folyamatokat a trojkaként emlegetett vezető kommunista politikusok, Rákosi Mátyás főtitkár, a gazdasági ügyekért felelős Gerő Ernő és a katonai, valamint biztonsági kérdésekben illetékes Farkas Mihály irányították. Ezt az időszakot a kommunista gazdaságpolitika miatt csökkenő életszínvonal, a kulturális élet sokszínűségének megszüntetése és a magyar lakosság általános megfélemlítése jellemezte. A magyar társadalomban ezért feszültség volt és rendszerellenes hangulat alakult ki. 1953-ban ebben a helyzetben érkezett Moszkvából a hír, hogy a Szovjetuniót 31 éve irányító, megkérdőjelezhetetlen tekintélyű Sztálin elhunyt. A diktátor halála pedig a Szovjetunióban és Magyarországon is változásokat idézett elő. Sztálin halála után Moszkvába rendelték a magyar pártvezetés bizonyos tagjait, akiket durva hangvételű kritika és bírálat ért az addigi tevékenységük miatt. A találkozó után Rákosi Mátyásnak le kellett mondania a hatalom egy részéről, és el kellett fogadnia Nagy Imre miniszterelnöki kinevezését. A paraszti származású Nagy Imre az első világháborúban hadifogságba esve találkozott a kommunista eszmékkel, a bolsevik párt tagja, majd az egyik magyarországi megbízottja lett. Az 1920-as években szocialista szervezeteket próbált életre kelteni, de ennek sikertelensége után előbb Bécsbe, majd Moszkvába emigrált. A Szovjetunióban agrárszakértőként dolgozott, a második világháború alatt pedig a Moszkvai Rádió magyar nyelvű adásait szerkesztette. Rákosival és Gerővel együtt 1944-ben tért vissza Magyarországra, és jelentős szerepet vállalt a Magyar Kommunista Párt megszervezésében. A lassabb, békésebb átmenetről szóló elképzelései ugyanakkor kezdettől fogva szembe helyezték a párttársaival, akik kritika nélkül a kierőszakolt sztálinista mintákat követték. Ez a különbség jelent meg az új miniszterelnök kormányprogramjában is, amit a rádió is közvetített, így a magyar közvélemény is értesült a politikai irányváltásról. Az új szakasznak nevezett szocialista program enyhülést hozott a rákosista évek után, és észszerű lépésekkel igyekezett orvosolni a hibákat. Az új szakasz programja részleges amnesztiát hirdetett, visszafogta az államvédelmi hatóság tevékenységét, bezárta az internálótáborokat, lefékezte a mezőgazdaság kollektivizálását, enyhített a beszolgáltatási rendszer szigorán, és az erőszakos iparosítás helyett a mezőgazdaság fejlesztését támogatta. Az életszínvonal javítása miatt a béreket némileg megemelték, és bizonyos létszükségleti cikkek árát csökkentették. Ezeken felül Nagy Imre politikájában megjelent a demokratikus és nemzeti szellem erősítésének gondolata, a népfrontos jellegű többpártrendszer ötlete és a koncepciós perek felülvizsgálatának kérdése is. Az intézkedések és a törekvések egyértelműen népszerűvé tették Nagy Imrét a lakosság körében, de Rákosi Mátyás és a pártvezetős jelentős része ellenezte az új irányvonalat. Ezért a háttérben politikai küzdelem zajlott a miniszterelnököt követő reformerek és a Rákosi Mátyás támogató régi vágású kommunisták között. Rákosiék a magyarországi fejleményeket egyre növekvő jobboldali veszélyként festették le Moszkvának, így 1955 elején az újra feszültebbé váló hidegháborús légkörben a szovjet pártvezetés lemondásra utasította Nagy Imrét. Ez alkalmat adott a félreállítására is. Minden funkciójából visszahívták, sőt a pártból is kizárták. A hatalmat visszaszerezve a régi pártvezetés megpróbálta visszavezetni az 1953 előtti működési gyakorlatokat, de hamarosan kiderült, hogy ennek sem a sem a belpolitikai feltételei nem adottak. 1956 elején a Szovjetunió kommunista pártja megtartotta a 20. kongresszusát, ahol Nikita Szergejevics Hruscsov főtitkár elmondta azt a híres beszédét, amelyben felszólította a sztálini korszakkal való szembenézésre, ami a jogos kritikák felvetését és a rendszer bizonyos elemeinek bírálatát jelentette. A kongresszus nyilvánosságra kerülő határozatai a többi szocialista országhoz hasonlóan Magyarországon is aktivizálták a kommunista reformértelmiséget és az egyetemi ifjúságot. Egyre többen kezdtek kritikusan viszonyulni a sztálini mintákat követő magyar pártvezetőkhöz, és egyre nyíltabban fogalmazták meg a koncepciós perek felülvizsgálatának, valamint a bűnösök felelősségre vonásának szükségességét. A közhangulatot fokozta az a körülmény, hogy 1956 nyarán Lengyelországban, Poznanban munkásfelkelés robbant ki, ami példát mutatott a lengyelekkel rokon szenvező magyarok számára. A pattanásig feszült helyzetet Moszkvában is érzékelték, ezért Rákosi Mátyást leváltották.
A párt egykori első embere a döntést követő napon a családjával együtt elhagyta Magyarországot és a Szovjetunióba emigrált. A Magyar Dolgozók Pártja irányítását Gerő Ernő vette át, amivel viszont a feszültség egyáltalán nem tűnt el, mert ő ugyanúgy meghatározó szereplője volt az elnyomó diktatúra időszakának. A kommunista reformerek és az értelmiségiek a változás lehetséges vezetőjének egyre inkább Nagy Imrét tekintették, akinek korábbi miniszterelnöki tevékenysége sokakban reményt ébresztett. 1956. októberében egyértelműen megélénkült a politikai élet. Október 6-án hatalmas tömeg kíséretében ünnepélyes keretek között temették újra a koncepciós perben elítélt, majd kivégzett Rajk Lászlót és társait. Október 16-án a szegedi egyetemisták létrehozták a Magyar Egyetemi és Főiskolai Egyesületek Szövetségét, amihez néhány nap alatt a budapesti, a miskolci, a pécsi és a soproni egyetemek hallgatói csatlakoztak. Ennek a szerveződésnek a jelentőségét az adta, hogy rendhagyó módon a kommunista ifjúsági mozgalmaktól függetlenül bontakozott ki. Magyarországhoz hasonló folyamatok zajlottak a mintának tekintett Lengyelországban is, ahol a szovjet csapatok beavatkozását is kockáztatva nyíltan fogalmazódtak meg a régi rendszerrel kapcsolatos kritikák. A lengyel eseményekkel szimpatizálva, azokból erőt merítve, a MEFESZ küldöttei október 22-én a Műegyetemen országos gyűlést tartottak, ahol elfogadták azt a 16 pontot, amiben többek között a szovjet csapatok kivonását, Nagy Imre miniszterelnöki kinevezését, többpárti választásokat, a gazdaság észszerű átalakítását és március 15-e ünnepi nyilvánítását követelték. A küldöttek abban is megállapodtak, hogy másnap, október 23-án békés tömegdemonstrációval adnak nyomatékot a követeléseknek, ami egyben a lengyel eseményeket támogató szimpátiatüntetés is lesz. A demonstráció 1956. október 23-án délután 3 órakor kezdődött a március 15-e téren a Petőfi Sándor szobornál. Innen a Margit hídon át a BEM térre vonultak az egyetemisták, akikhez sok járókelő és hazafelé tartó munkás is csatlakozott. A BEM téren már körülbelül 50 000-en hallgatták végig a szónoklatokat és a Sinkovics Imre színművész által elszavalt nemzeti dalt. 5 óra körül a 100 000 fős tömeg a parlament elé vonult át, közben a szovjet csapatok kivonását követelték és Nagy Imrét éltették. Este 7 órától az események már a főváros 3 pontján folytatódtak. A parlament előtti térre folyamatosan érkeztek az emberek. A demonstrálók kezeiben megjelentek a később szimbólummá vált, Rákosi címertől megszabadított, középen lyukas, nemzeti színű lobogók. Egy másik csoportosulás az egykori felvonulási téren azt tervezte, hogy ledönti a tér felé magasodó, hatalmas Sztálin szobrot. A tüntetők harmadik csoportja a Magyar Rádió épületéhez ment, hogy kikényszerítse a 16 pont bemondatását. A rádió vezetői ezt nem engedték, helyette este 8 órakor Gerő Ernő első főtitkár beszédét sugározták, aki soviniszta és nacionalista vádakkal illette a tüntetőket, és lényegében hadat üzen nekik. Este 9 órakor a Kossuth téren a már 200-300 000 fősed felduzzadt tömeg előtt a kommunista pártvezetők engedélyével megjelent Nagy Imre. A beszédét elvtársak megszólítással kezdte, ami ekkora már csalódással töltötte el a várakozókat. A népszerű, egykori miniszterelnök felelevenítette az 1953-as programját, de ez az ajánlat október 23-án este már kevésnek bizonyult. A békítő szavai nem értek el eredményt. Eközben a Magyar Rádió védelmére katonákat és AVH-s fegyveres osztagokat vezényeltek ki, ami növelte a szemben állók közötti érezhető feszültséget. A bizonytalan helyzetben az egyenruhások egy része átállt a tüntetők oldalára, és egyre többen fegyverezték fel magukat, ami visszafordíthatatlanul a vérontás felé sodorta az eseményeket. Este 10 óra körül eldördült egy lövés, amit a Magyar Rádió épületének hajnalig tartó ostroma követett. Az események hírére Gerő Ernő első titkár a Budapest körül állomásozó szovjet csapatok közreműködését kérte a rend helyreállításához. Az első szovjet tankok hajnalban jelentek meg Budapest utcáin. A bevonuló szovjet katonákkal szemben a város különböző pontjain ellenállás bontakozott ki. A fegyveresek zöme fiatal munkás vagy ipari tanuló volt, akiket a helyzetben határozottan viselkedő és ezért a fegyveres csoportok tekintélyét kiérdemlő parancsnokok irányítottak. Ilyen volt Iván Kovács László, Pongrácz Gergely és Szabó János, vagy ahogyan a szénatéri felkelők egymás között emlegettük, Szabó bácsi is. A nem ritkán 10 éves felkelők, akiket ezért pesti srácokként emlegettek, elszórtan néhány ezren lehettek. Az ellenállás gerillaharc formájában bontakozott ki, a pesti srácok lesből támadva rajta ütöttek kisebb alakulatokon,
molotov koktélokkal harcképtelenné tettek szűk utcába szorult tankokat, középületeket foglaltak el, vagy erős ellenállási központokat alakítottak ki. Ilyen volt például egy a Korvin mozinál, egy a Tompa utcában, később pedig egy a Széna téren. Október 23-án éjjel az addig mindenható kommunista pártban teljes volt a bizonytalanság és a tehetetlenség. Nagy Imrét ugyan visszavették a pártba, sőt, újra miniszterelnökké választották, de a kommunista nézőpontból kiindulva ekkor még ő is ellenforradalomnak nevezte az eseményeket, ami így továbbra is vezető nélkül maradt. Október 25-én délelőtt ismét emberek ezrei vonultak az utcára, akiknek a többsége a Kossuth tér felé tartott. A parlament előtt összegyűlt tömegen ezúttal sortűz kaszált végig, aminek közel 100 halálos áldozata és több száz sebesültje lett. Ezt követően a fegyveres harc új erőre kapott. Ráadásul a budapesti eseményekkel párhuzamosan a vidéki nagyvárosokat is nyugtalanság jellemezte, és több helyen fegyveres szervezkedés kezdődött. A helyzet ellenőrzése és irányítása az egész országban kicsúszott a kommunista pártszervek kezéből. A munkások beszüntették a munkát, amivel általános sztrájk kezdődött. A nagy gyárakban, üzemekben országszerte munkástanácsok alakultak, amik követeléseikben a felkelők és a tüntetők mellé álltak. A történtek után Nagy Imre miniszterelnöknek is választania kellett. Vagy kíméletlenül letöri a felkelést a szovjet csapatok segítségével, vagy az események élére áll. A miniszterelnök az utóbbi mellett döntött, és október 28-án nyilvánosan újraértékelte a történteket, amit ellenforradalom helyett ekkor már nemzeti demokratikus forradalomnak minősített. Elfogadta az egyetemisták eredeti követeléseit, és a felkelés céljait jogosnak ismerte el. Fegyverszünetet hirdetett, a résztvevőknek amnesztiát ígért, és bejelentette, hogy tárgyalni fognak a szovjet csapatok kivonásáról, az AVH-t pedig feloszlatják. Október 28-án tehát úgy tűnt, győzött a forradalom. Moszkva azonban kivárt. A szovjet katonai szervek megtévesztő módon ugyan tárgyalásokat folytattak Nagy Imre koalíciós kormányával, de a valóságban Moszkvában már a katonai beavatkozás lehetséges nemzetközi következményeit mérlegelték. Október 31-én végül a Szovjetunió kommunista pártja elnöksége a magyar forradalom leverése és a pártállami rend helyreállítása mellett döntött. Az elhatározásokat segítette az Egyesült Államok megengedő magatartása, aminek vezetését váratlanul érte a magyar forradalom híre, és az enyhülő hidegháborús helyzetet nem akarta kockára tenni az amerikai állásfoglalással. A másik szovjeteket segítő körülmény a Szuezi csatorna ellenőrzése miatt kialakult válságos nemzetközi helyzet volt, ami elterelte a figyelmet a magyar eseményekről. A megerősített szovjet csapatok november 4-én vasárnap hajnalban támadást indítottak Budapest ellen. Maléter Pál honvédelmi minisztert már korábban törbe csalták és letartóztatták, ezért hivatalos parancs az ellenállásra nem hangozhatott el. Bár Nagy Imre rövid rádióbeszédet mondott, amiben a lakosságot igyekezett megnyugtatni, de valójában a helyzet teljesen reménytelen volt. Ezt jelezte az is, hogy a rádióbeszéd után a miniszterelnök munkatársaival együtt a jugoszláv nagykövetségre menekült. A spontán szerveződő ellenállás a túlerő miatt kudarcra volt ítélve. Különböző fegyveres csoportok ugyan országszerte hősiesen védekeztek, de a szovjet erők néhány nap alatt leverték a felkelést Magyarországon. A meginduló szovjet támadással egy időben Magyarországra érkezett a Nagy Imre kormány egyik minisztere, aki néhány nappal korábban titokban menekült el a Szovjetunióba. Kádár János, a szovjet pártvezetés azzal a feladattal küldte vissza, hogy az ellenállás katonai felszámolása után állítsa helyre a rendet Magyarországon. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!